Southern Cali, when I put my mind on it, time on it, ironic, I can spit a rhyme and make the fucking blind fall. Na ne haragudjuk, előre mondom a fényért, itt a háttérben jön be a fény, és sajnos nem tudom megoldani ezt máshogy, most a tévéről nézem a játékot. Így van. Na most, hogyha akik a szemfülesebbek, azok már láthatják is, hogy jobb alsó sarokban ott van egy ilyen kis arany érme, ami a VC. Ez Virtual Currency a teljes neve, ez a virtuális pénz nem. Tehát így van, gyakorlatilag hiába vettük meg a játékot 12.000 forintért, amikor kijött, attól még olyan, mint hogy a free to play lenne, tehát van benne pénz a játékban, amit ugye persze igazi pénzzel is vehetsz, de azért rendesek voltak a fejlesztők, mert nagy valószínűleg lehet azért csomó trükkel szedni össze VC-t. Tehát játszol egy meccset, és de online kell legyél közben egyértelműen, játszol egy meccset, kapsz egy 400 VC-t. Szóval az, hogy nem dobálja azért olyan brutálisan a játék a pénzt, pedig nem lenne rossz egyébként, mert ez a kulcs az egész My Team módnak. Na de viszont most kicsikét, nem az, hogy csalunk, nem azt mondom, de van ám ennek a játéknak egy applikációja. Hát természetesen minek ne lenne applikáció, ez a legjobb marketing módszer. Úgyhogy, és ezzel van egy olyan lehetőség, hogy napi VC bónusz, ami azt jelenti, hogy 1000 és 1500 VC között kapunk egy napra elegendő VC-t. De csak így meg kell nyomni, tehát ki kell választani borítékot gyakorlatilag, ennyi az egész. Most jogos a kérdés, hogy mégis mi a francért kellett ez a VC? Elmondom nektek, gyerekek. Azért, mert ugye a Game Modes-on belül és a My Team módban, ugye amit már mondtam nektek, ami gyakorlatilag az Ultimate Team, kell, hogy legyen VC-t. Ugyanis, hogyha online akarsz játszani, akkor ahhoz fizetést kell adnod a játékosaidnak. Ami szerintem egy elképesztő nagy baromság, szóval legalábbis szerintem, tehát ez már kicsit több a soknál. Alapból, ha megnézitek, rámegyünk a marketre, azon belül is a boostersre, vannak ilyen booster packek, csak úgy, mint tényleg a rendes kosaras kártya boosterek, vagy mit tudom én, tehát amiben ugye cucca játékosok vannak. Ez a legalapabb, ez a bronze booster. Úgy van, hogy háromféle játékos lehet kapni, egyébként bronz, ezüst és arany játékosokat. Nyilvánvalóan ez befolyásolja azt, hogy mennyire jó játékosokról beszélünk. Na most a bronz booster, látjátok, a legolcsóbb is 2250 VC. Nekem most 1880-on van, szóval gyakorlatilag még egy legolcsóbb csomagot sem tudok nyitni. És ahogy megyünk balra, úgy nő az ára. Van bronz historic, ami legendás játékosokat tartalmaz, bronz legendás játékosokat természetesen, bronz plus, Silver Booster, Silver Historic, vannak csapatorientáltak is egyébként, amik igazából itt írja, hogy a 2013-14-es csapatfelállásból tud dobni neked játékost, meg mezeket, ami alapvetően nem egy rossz dolog, de én szívtam már meg. Tehát ugye LeBron James, aki jelenleg gyakorlatilag a legjobb játékosnak számít a ligában, a Miami Heatben játszik. Na most, ha megnézitek a Miami Heatnek a... melyik az? Ez az. Ez gyakorlatilag a legdrágább csomag. Ez 15.000-be kerül, ez a szar. És abból már veszel 10.000-be kerül egy arany booster egyébként, amiben garantált egy arany játékos. Tehát van egy olyan, hogy van az arany boosterben garantált az arany játékos. Tehát az előző részben még nem volt ilyen, hogy garantált játékos. Ott akkor nyitogattad ki a boostereket, aztán majd jött valaki. Persze olcsóbbak is voltak a csomagok. Teljesen még 15.000-be kerül ez a booster. Na most én egyszer már vettem egyet, mert volt ennyi VC-m, és kaptam egy bronz játékost az felállásból. Hát köszönöm szépen egyébként. Úgyhogy óvatosan kell ezzel bánni. Na, de megnézzük a line-upot. Ugye ez nekem a kezdő ötösöm, ugye egyszerre azt hiszem, igen, egyszerre öt játékos van egyébként a csapatból a pályán. Összesen maximum, azt nem is tudom mennyi, gyerekek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Így van, tehát összesen akkor 12 játékos van. Ugye 5 játékos és 7 padon. 7 ember a padon. Na, nekem a kezdő ötösöm az így néz ki, irányítón. Ugye úgy van, hogy számokkal is szokták jelezni egyébként a posztokat. 1, 2, 3, 4, 5. Az egyes, ahogy megyünk egyébként fölfele, úgy egyre magasabbak is a játékosok. Tehát az egyes az a point guard, ez az irányító, magyarul. Ő nekem itt Kyrie Irving. Na most, aki ugye nyilván nincs benne az NBA-ben, annyira nem ismeri, de ő egy sztárjátékosnak számít. Egyébként, hát az összes egyébként a kezdő ötösöm a sztárokból áll. Csak aranyjátékosokból, hála jó Istennek, ezt elmondhatom. Úgyhogy nagyon-nagyon jó kis kezdő ötösünk van. Kyrie Irving három pontosokra nagyon jó, ugye a vonalon mögött, a nagy körív mögött három pontos, belül két pontos. Nagyon jó a fizikai játékban, tehát hogyha mit tudom én, ugye védő van bent, és hogyha ütközik, akkor is simán be tudja fejezni, úgyhogy nagyon jó igazából erre a játékos.
Shooting guardon, tehát kettes poszton van nekünk Joe Dumars, aki 89-es Detroit Pistons felállásból van itt nekünk. Tehát ő már egy legendás játékosnak számít. Ő három pontosokra jó igazából, és másra úgy annyira nem, szóval igazából nem is használom Dumars-t, úgyhogy szerintem ki is veszem ebből a line-upból, és berakom helyére Clyde Drexlert, aki inkább egy all-roundabb játékos, így rámegyünk így, akkor látni is egyébként, hogy hogy van, mint van. És itt vannak egyébként a statisztikáik az embereknek, ugye egy százas skálán mutatja nekünk, hogy miben mennyire jó. Hát látni azért 94, 92, 93, most nem fogom itt azért magyarázni, hogy melyik mit jelent egyébként, de igazából mindenféle, tehát az, hogy mennyire folyamatosan tud pontot szerezni, az a shooting traffic, az egy elég fontos, tehát az, hogy nem is tudom, hogy fordítsam ezt a gyerekek nektek. Tehát, hogyha kontakt van, ugye, hogy mondjuk mit tudom én, ott van a védő, és akkor, tehát mondjuk ott van egy center, mondjuk egy Shaquille O'Neal, akkor is esetleg még be tudja fejezni a palánknál. Ezt majd ugye majd magyarázni fogom a játék közben, mi hogy működik. Tehát ez igazából ez, úgyhogy Clyde Drexlert beraktuk egyébként shooting guardra, aki 91-es Portland Trailblazers játékos, tök hülye vagyok. Hármas poszton small forward, nem tudom pontosan ezt hogy mondják már magyarul, itt van nekünk Dominic Wilkins, aki 86-os felállásból van itt nekünk a Atlanta Hawksból. Ő egy állat, tehát ő egy zsákoló gép, gyakorlatilag olyanokat fog majd húzni, meglátjátok, szóval elképesztő. Akkor power forward erőcsatára itt van nekünk Teddy Cummings a 85-ös felállásból. Nagyon jó játékos, nagyon jó befejező, igazából nagyon. Tehát most nem tudok többet mondani róluk, tehát hogy nem dobójátékos, kontaktjátékos, én nagyon szeretem. Magas is ahhoz képest, 206 centi. Valamint centeren Alonzo Mourning. Na, nézzük, akkor kezdjünk el egy meccset. Road to the playoffs. Láthatjátok, itt van az, hogy teljesen mennyibe fog kerülni a meccs. 1375 VC. Ezért kell nekünk szarakodni a applikációval. Na már talált is egy játékos. Jaj, izgulok, ilyenkor én izgulok. Alapvetően... Na! Én meglehetősen felállásügyileg meglehetősen gyenge csapatot kaptunk itt az ő személyében. Úgyhogy talán még sanszos is a meccs. Talán még sanszos, nem szarakodik a védelemmel. Én LeBron James-re viszont rárakok egy play tight-ot. Ez a védelem, tehát hogy erősen fogják. Valamint egy double team-et is. Mert LeBron James megállíthatatlan gyakorlatilag. Úgyhogy ez a meccs talán még hozható is lesz. Az a helyzet, hogy nem könnyű nyerni ebben a játékban, ugye mert mondtam is, hogy van egy kisebb fajta lag is, ami késés. Tehát nem az, hogy szaggatni fog a játék, hanem hogy késés. Tehát van egy másodperces delay gyakorlatilag. Úgyhogy most izgulok, itt vagyunk. Ő van otthon, ha jól látom. Így van. Na nézzük. Úristen, Dwight Howard a centere. Igen, neki a kezdő ötöse, ő kapja meg a kezdést, jó. Ugye én vagyok a zöldmezes. Na nézzük. LeBron, már LeBron. Így van, Dwight, nem lehet megállítani, csak faltal, jól van. Na, ugye most láthatjátok, hogy éppen ment föl a zicserre, és közben valószínűleg megütöttem a karját, ez falt, szabálytalanság, úgyhogy megy a vonalra. Nem is Dwight Howard, hanem Amari Stoudemire. Így van, első pár pontot megkapja. Hát majd alakul a dolog. Drexler hozza a labdát, hoppá. Na, nyugi. Ott van Dominic Wilkins, nem dobjuk el a három pontos, mert nem túl jó három pontosot. Drexler! Hármas! Nem jó! A francba! Jó, morning set a pattanod, oké, ne, ellopta! Menj utána, azt a rohadt életbe! Nagyon jól kezdünk gyerekek, 4-0. Így kell kezdeni egy meccset, abszolút. Na, de abszolút, jaj. Jó, oké. Terry Cummings, ne, úristen! Az a baj, hogy... Oké, falt volt. Az a baj, hogy nagyon nincsenek jó dobóink. Tehát Kyrie Irving ugye, akit mondtam nektek az irányító, ő egy jó... Na jó, kicsit nyugodjunk meg. Kérek egy elzárást. Ez az elzárás. Jön a védő, elzárja. Drexler? Nem. Basszus, nem, nagyon nem akar ugrani a megjátszásokra. Jaj. Kyrie is blokkolja! Úristen, milyen védelme van a csávónak! Már rég túlmentünk az... Aj! Úgy van, hogy a támadásra 24 másodperc van. Úgyhogy sajnos ezt is mérlegelni kell, hogy azért sietni kell. Nem jó. Oké, hát kérünk egy időt. Ez nagyon csúnya. Csúnyán indul a meccs. Valamit most már csinálni kéne gyerekek, mert szét vagyunk galázva gyakorlatilag. Na. Akkor kérek egy zárást megint. Ez jó. Olyan védelme van, hogy nem igaz.
Dominic Wilkins, az a baj, Wilkinsék nem nagyon jó. Ott van! Iguodala! Hármas! De miért nem ment be? Hát ás volt a dobás, gyerekek. Hát van egy ilyen értékelés, hogy egy ilyen... De... Na, ezt nem hiszem el. Hát A, úgy van, hogy ugye nyilván, ugye, mint az amerikai osztályzásban, az A a legjobb, a B az már ilyen nem tudom, az már 4-es, stb. Oké. Okay. Ne, nem jó! Jó, Dominic! Úristen, Cummings! Oké, okay, oké, okay, oké, okay, nagyon jó. Á, ez az, végre az első pontjaink! Hú, gyerekek, van egy védelme a srácnak, nekem is kell valamit állítgatnom, mert szétaláz a gyerek gyakorlatilag. Oké, okay, Dwight! Á, hiszen a pantalót, ez az, Dominic! Jó, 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 oké, okay, nyugodjunk le a csába, már bocsánat, mondhatok ilyet. Ez az, Kyrie! Lehet bokkolva! Ja, Istenem, ne csináljátok már ezt velem. Oké. Okay. Oké, okay, Dominic. Terry. Az jó lesz, az jó lesz. Jó lesz, jó lesz, jó lesz! Úristen, eddig csak Terry Cummingsnak van pontja. Hát egy kemény játékossal van dolgunk, abszolút, szóval kicsit lebecsültem egyébként sajnos, nem kellett volna. Ó, nagyon jó! Ott van! 2+1! Át lett zsákolva a fejed, Dominic Wilkins! Na ez volt a poster! Átzsákolta, falt volt, tehát az alapból ugye, hogy akkor falt, bement közben a zsákolás, tehát 2 pontot megkapjuk, plusz még egy büntető. Ez a 2+1. És az tökéletes, nagyon jó. Na, el kell indulni gyerekek, fú! Isten gyerekek, ez a csávó nem tud. Az megvan, ez az, gyerünk, Kyrie Irving! Beindulunk, és ott van, föladja! Iguodala! A rohadt életbe! Ma nem is... Mi a... Ez nem igaz, gyerekek. Ez... Nagyon, nagyon nem lesz ez így jó. Van, okosabbak kéne. Az a baj, ennyit számít LeBron James és Wardy! Ez az, na erről beszélek, ez gyerekek a shooting traffic. Hogyha ott a védő, akkor még be tudja fejezni. És följött már egyébként Chris Anderson közben. A Birdman. Nagyon, nagyon erős. És ott a... Basszus kulcs. Oké! Okay. Kijött ez az... Ne! Ezt nem hiszem el, basszus, komolyan mondom már. Az a baj ezzel egyébként, csak hogy azért van ebben a játékban, hogy... Isaiah Thomas, borzasztó 3 pontos. Mi volt? Falt volt? Hol? Falt volt a közben? Akkor 3 büntető. Az nagyon jó. Szóval... Na azért ne idegeljél! Az a baj csak ez a játék, egyébként van egy ilyen cheese factor, ez angolul annyit tesz, hogy van egy csalási faktor benne. Tehát nagyon könnyű benne, például a My Team módban nagyon könnyű triplákat dobni egyébként. Ugye főleg, hogyha nem késik egy kicsit se a játék, mert egyébként a dobás az úgy működik, hogy amilyen tempóba engeded ki, olyan lesz a dobás. Szóval itt nem... Arra is figyelni kell egyébként, hogy hogyan engeded el a dobást. Szóval nem is nagyon sokszor, tehát sokszor nem is merek dobni egyébként. Hát persze, ketten vagyunk rajta, de semmi probléma. Szóval így... Na ne, szopassál már. Ezt nem hiszem el! Mi ez a védelem?! Nem hiszem el! Na azért, most már aztán hagyjál békén. És nézd meg, megint ellopja! Hogy csinálja? Wardy! Hármas! Gyerünk, Wardy! Ja Istenem! Na jó. Gyerünk. Pierce! Légy szíves, dobd már be! Na végre! Köszönöm ezt, erre vártam már. Szórakoztok itt velem, komolyan mondom. Az nagyon jó lesz. De... Na, az nem menjen be. És bemegy! Ki vagyok ettől, gyerekek? Ki vagyok ettől? Neki miért megy be, nekem miért nem megy be? Hopp! Ott a fék. Annak be kéne mennie, és bemegy, köszönöm. Na, ez meg egy C+-os dobás volt, vagy mit tudom én milyen. Szóval én nem is értem amúgy a dolgot. Aha. Cummings. Ott van kint Kyrie! A+-os, muszáj bemennie, köszönöm. Mondja, ki vagyok? Na, már beállt oda. Oké. Okay. Pierce.
és nem megy be! Ott van Morning! Gyönyörű pattanó! És megy a büntető. Hát nem baj, jó az, jobb mint a semmi. Meg kell becsülni. Jó. Kezdek már kilenni teljesen idegileg. Még az a jó, hogy ez még csak a második negyed. Ugye, mert négy negyedből áll a kosárlabda. Úgyhogy még abszolút van időnk hozni! És nézd meg ilyen mázlistát, és az... Ne az az! Gyerünk! Gyerünk, induljál már meg, hát ne szórakozzál velem, Pierce! Ott van Kyrie üres! Kyrie üres! De most ez miért nem ment be? Terry Cummings, úristen, azért az idegeimmel játszol! 8 pontos különbség, gyerekek, kicsikét faragtunk belőle, már örülök. Ha van egy LeBron James-ed, akkor egyszerűen handicap, akkor olyan előnyben vagy, hogy az valami elképesztő. Jól marad a 10 pontos különbség. Nem marad, de marad, több is, ez az, ott a blokk! Gyerünk. Nem a legjobb megoldást választottam. Pierce, ott van üresen, és puff, berepül, köszönöm szépen. Na. Miért áll ott kint? Miért áll kint? Morning, miért van kint? Gyönyörű befejezés. Hármas! Bent van a 3 pontos, Paul Pierce-től. De most nézd meg, hát ott van rajta a védő. És nem csinál semmit, hát ki vagyok. Jó van, lopd is el. Úgy. Bocsánat, hogy rage-elek, de ki vagyok ettől? Hogy ez miért van? Régóta játszok NBA-jel, és nem bénázok, nem szarakodok ezbe a játékba, és mégis ott így víga, na! Szép védelem! Úristen! Clyde Drexler! Egy kis momentumot hagyj kapjunk már, egy kicsikét hagyj... Érzelmek hagyj jöjjenek már a mi oldalunkra, de nem jön a mi oldalunkra, mert átzsákolja a francba a centeremet LeBron! Hát, ha a friss egység tud valamit csinálni, de már megint csak 9 pontnál vagyok. Szóval így nagyon nem haladunk el, és így azt hittem, hogy bemegy. Komolyan mondom, azt hittem, bemegy! De mi ez a védelem, hogy így mindent meg tud fogni? Na! Barry! Üresen! Hármas! Barry! Itt a tripla! Na erről beszélek, basszus kulcs most már! 6 pont a különbség! Gyerünk! Nem fog mindent Barry-vel dobni. Isaiah! Ott van Iggy a sarkon! Ez az! 5 pont van közte! Gyere, csináld! Gyere, próbáld meg! A rohadt életbe kivételek a francba! Magyaráz, Cummings is magyaráz, jól van! Mondja csak neki, mondd meg keményen, hogy mi a véleményed erről a játékról! Hogy nem megy be, nagyon ritkán LeBron! Kijön, úristen! Gyerekek, elkezdett hibázni a gyerek! Úristen! Majdnem 2+1! Azt a mindenit! Imádkozik! Vince Carter imádkozik! Fogja a fejét! Hát foghatod is, Vince! Foghatod, haver! Jó, csak most nyugodjunk le a francba. Le kell nyugodni a francba, Iguodala teljesen üres, kérem a triplát, kérem ide, miért nem ment be? Mondd meg nekem, könyörgöm, úristenem! Majdnem megvolt azt a mindenit. Ez az, nagyon jó! Ez az, Cummings! Mi meg is fordult! Nagyon jól tette! Gyerekek, én az NBA közben teljesen elszoktam veszteni az agyamat, magamba ugyan, de most így azt a mindenit, nem, be fog menni. Ajj! Megint 9 pont van közte! Megint 9 pont van közte! Tök mindegy, mit csinálok, 9 pont van közte! Rajtam volt már az egész, és semmi! Ott van, ez az! Iggy! Be kell zsákolni, mindegy, jó ez is! Jó az! Hoppá, Kyrie! Uha! Elrepült! Az egy sima tripla! De miért nem? Már megint miért nem ment be? Én ezt nem értem ebbe a játékba. Micsoda pattanókat szedünk közben. Barry! Az meg bemegy. Nem értem néha a játékot. Hát ne haragudjatok, elég harsány egy videó lesz ez, de... micsoda blokk! Úristen!
Kyrie, Floater. Az egy tök sima, és miért jött ki? 2+1, de az előző miért jött ki? Úristen gyerekek, megint 4 pont, és lehet ebből 3 is. Cummings jó büntető dobó, úgyhogy légy szíves. Tedd a dolgot, Cummings! 3 pont, de nem bízhatjuk el magunkat. Most rohadtul kell védeni. Na, próbáljuk azt is! Iguodala a tripla! Nagyon jókor! Hú, nagyon izgulok! Igaz, szerintem csak a harmadik negyed, szóval még hogyha itt túljár az eszünkben, akkor sincs semmi baj. De jó lenne úgy... micsoda blokk! LeBron megkapta a blokkot! Az jó lenne úgy menni egyébként a negyed végén szünetre, hogy mondjuk azért közel vagyunk. Hozzá nagyon. Az nagyon szar volt. Tripla! Miért ne? Kyrie Irving! Ez egy C-s dobás volt, az miért ment be? Ne! Gyerekek! Ez a negyedik negyed eleje. És egy pontra van tőlem! Egy pontra! Megleszel, te szemét, megleszel. Na most gyerekek, olyan védelmet kell produkálnunk, hogy az elképesztő, nem lesz egyszerű! Kihagyta az elsőt! Kihagyta az elejét! Kihagyta! Mit csináljak? Nem tudom. Mit csinál? Ellopta! Mit csinál? Most veszem észre! Mi? Hogy a francba? Micsoda blokk! Dwight Howard megkapta a blokkot! Kyrie, miért ne? Azt a rohadt, ott van a... micsoda pattanót szedett Cummings! Úristen, de kellett ez! A kis kopasz, csecsemő formájú Terry Cummings! A rohadt életben is, hogy ilyen csecsemő formád van. Gyere ide! A pattanó! Nagyon gyönyörű pattanó! Stan... Fordy! 2+1! James! Fordy! Átvettük a vezetést! Erről van szó! Úristen, James Fordy! A büntető is benn van! A mindenit! 2 ponttal vezetünk! Basszus, ezt megnyernénk, én teljesen összefosnám magam. Micsoda védelem! Kyrie! Kyrie-nak passzol! Le fogják blokkolni, nem blokkolják le! Kyrie! Irving! Ez az! 4 pont! 13 kísérletből 5 ment be! Kyrie Irving, nem vagy túlságosan a toppommal, fiacskám, de most nagyon megmentetted a lelkünket. LeBron! Azt is kihagyja LeBron! Ne lopd, mert én meghalok itt. Falt, nagyon jó. 4 pont. Úristen gyerekek, én bejövök zsongva. Kyrie, nem dobom el a triplát, viszont shooting foul. Akkor viszont megyek a büntetőre. Micsoda mázli, lehet, hogy még 3-at is fog dobni. 1. Gyerekek, én nagyon kileszek, ha ezt megnyerem. Jézusom. 2, 3-at dobunk, gyerekek! A második 3-as büntető. Ugye a 3 pontos mögül jön a falt, akkor 3-at dobsz. Ha pedig 2-es, tehát a csíkon belül jön a falt, akkor pedig 2-t dobsz. Ugye ahány pontot ért volna a dobás. De ez nagyon durva, azt mondom, hogy csak a vonalon álltam, de nem. Na, 3 pont, gyerekek! 7 ponttal vezetünk! És időt kell kérnie! Ezt most nagyon nem lenne szabad elcseszni most már. LeBron jön, és falt! Jó, de csak falt! Amíg nem 3 pont, addig nem érdekel. Jó, 2-t dobhat. Jó, nem baj. Most 6, abból lesz ugye. Mennyi? 5 pont lesz majd utána. Kimaradt! És Kyrie elől, ne csináld ezt velem! Jaj, de rossz basszus, pedig milyen jó volt. Úristen, most csak 4 pont. Hát ez nagyon... Mázlista azért, ő is rohadtul egyébként. Azt hozzá kell tennem! Alonso Mourning! Hú, gyerekek, remélem most már látjátok, hogy miért szeretem ezt a játékot annyira. Vannak rage pillanatok, amikor nem megy be semmi. De ha tovább csinálod és neki tartó vagy, akkor még talán nyerhetsz is. Most megvan a lehetőség nyerni. És az miért ment be? Oké, ott van Kyrie! Tripla! Nagyon nem kellett eldobni, de bent van a tripla! Nagyon is, hogy kell az a tripla, basszus kulcs! Csináljuk keményen! Ha már itt vagyunk, akkor már lúd legyen kövér, gyerekek! Játszunk, nem?
Ki vagyok? LeBron, meg kell állítani! Meg kell állítani! Így van, a fején pörög a labda! Nem baj, falt és megyünk a vonalra! Megyünk a vonalra! Úgyhogy 6 ponttal vezetünk! Igi! Remeg a kezem, minden bajom van. Konkrétan. Nem jó! Vince Carter! Tripla nem jó! Gyerünk! Let's go! Feladom a passzot! Ez az! Feladtam! Az alley-oop! Hú, gyerekek, ki vagyok? Miért ne? Wardy! Miért is ne? Hú, gyerekek, nem tudom, mi volt az a kezdés, hogy semmi nem ment be. Úristen, most meg már mindent hozunk! Na most kell higgadtnak lenni. Most kell húzni az időt, húzzuk az időt. 24 másodperc van, el kell húzni az időt. De megint lopja a labdát, nem baj. Nem baj. Nem baj, 9 ponttal vezetünk, gyerekek. Nem is tudom, végig, egészen a 3.-4. nem is tudom, mennyinél voltunk. Hát a sima. A sima, gyerekek, falt. Hú, gyerekek, úgy néz ki, meg fogjuk nyerni. Nem akarom elbízni magam, de úgy néz ki, hogy meg fogjuk nyerni. Jól van, persze. Kijön a büntető, ezt szívassál már, húzd az agyam. Na. 10 pontos, de 10 ponttal nyerünk, gyerekek. 10 ponttal megyünk. Én elhúzom az időt, ezen nem múlik amúgy, kicsit sem. Húzni kell, mert nyerni fog még a végén. Tripla! Semmi, nem baj, megint jön a 24 másodperc, ez teljesen jó, így kellene működnie. Jó, passzogassunk egy kicsikét. Úgy van, ott van Dominik, és ott a befejezés falttal. Gyerekek, ezt megnyertük. Ezt megnyertük, totálisan nálunk van az uralom most már. Az meg egy nagyon jó védelem, és semmi. Ennyi, itt van Dominik, mit fog húzni nekünk, úristen. Dominik, mi a kéz? 101-88, gyerekek. Ilyen comebacket, ilyen visszajövetelt, komolyan mondom, gyerekek, Most ő van abban a helyzetben, amiben én voltam a meccs elején, na egyértelműen. Hoppá! A bronzjátékossal! Jordan Hamilton! Hú, gyerekek, ez azért egy erős meccs volt, azt kell mondjam. Két és fél negyeden keresztül teljesen kilátástalan volt a meccs. Teljes mértéken kilátástalan volt. Hú, gyerekek, ez egy nagyon jó meccs volt. Atya, úristen, volt ebben minden, gyűlölet, boldogság, minden. És most jön az, ami még nem volt. Nem kap sportszerűséget az emberünk, nem kapja meg azt a sportszerűséget, ami járna. Így van! Nem fogok megállni a végénél, nem fogok megállni. Megkapod és kész, azt meg felejtsd el. 107-95, gyerekek! Boston Budapest versus Florida Stars. Ennyi, gyerekek. Hú, basszus, nem hittem volna. Ez erős volt. Na és ki a legjobb játékos? Kyrie Irving. Fú, basszus kulcs, gyerekek. Na ezért a mottoja az NBA-nek az, hogy where amazing happens, hogy ahol a csodák történnek, vagy az elképesztő dolgok történnek. Tessék. Végig 10-valahány ponttal volt már olyan is, hogy 15 ponttal vereségre álltunk. 20 pontig nem jutottunk el, de volt már úgy, hogy 15 pont is volt a vereség. És erre megverjük több mint 10 ponttal. Hú, de na, pont ezért szeretem a kosárlabdát, mert folyton megy az akció. A fociban pedig maximum 4 gól születik körülbelül. Egész meccs alatt, másfél óra alatt. Itt meg 45 perc alatt, ami igazából 48 perc, egyébként 12 perc is a negyedek, de ugye itt 6. Vagy 6 percesek voltak, azt hiszem. Tehát itt annyi dolog történik. Nézzétek meg, az első negyedben 24-16 volt az állás. Akkor 8 ponttal ment, aztán 26-25, aztán a harmadik negyedben folytottunk 32-24. Az azért nem semmi, gyerekek. 8 ponttal többet szereztünk nála a harmadik negyedben, a negyedik negyedben meg teljesen elhúztunk. Látjátok, 13 ponttal szereztünk többet. Úgyhogy elképesztő. Nézzük a statisztikát. Hát LeBron James természetesen volt a legjobb pontszerzője, 20 pont, 4 assist. Nálunk Kyrie Irving 20 pont, 10 assist! Dupla-dupla Kyrie Irvingnél, ami azt jelenti, hogy 2 statisztikából van egy kétjegyű szám.
nem tudom érthető, tehát van 20 pontunk, meg van 10 asszisztunk. Ugye két jegyű szám van két különböző statisztikai elemből, az dupla-dupla. Van olyan tripla-dupla, az pedig három különböző statisztikai elemből van dupla számjegyű. Dupla-dupla Kyrie Irvingnél, hát ez nagyon nem semmi. Hú, basszus. Hát gyerekek, ha érdekel még titeket My Team videó, akkor írjátok le, lájkoljátok kommentbe. Sziasztok gyerekek!